Mindenkinek, az FTL, üdvözlöm mindenkit, és nekünk a múltkor volt itt egy érdekes kis küldetésünk, a múltkori streamről egészen pontosan, úgyhogy azt ajánlom, hogy nézzétek meg, ha eddig nem tettétek volna, mert azt folytatjuk most. Itt van egy űrhajó, ami majdnem halott, viszont rohadt jó fegyverei vannak. Úgyhogy nem ártana egy boltot találni, nem ártana benzint találni, ez a negyedik szektor, mert látjátok és látom. Ilyen musical elnevezéseket adtam az embereknek, ez a Smith-hez, nem tudom miért Smith-t át kell nevezni. Ilyen musical legyen. Nem azt mondta, hogy az egyik irányú, és nagyon hülyen éreztem volna magam. Chicagóban kiegyezhetünk? Egyezzünk. Szóval az űrhajónk látható egész komoly fegyverzettel bír, még egy energiafegyverekhez, és abszolút rohadt jó. Más kérdés viszont, hogy nagyon lövik szét, és nincs sok benzine. Úgyhogy etéren még érhetnek minket igencsak kellemetlen meglepetések. Reméljük, hogy nem fognak. Ide, hogy nincs senki. És most jön az a pont, hogy benzin vagy gáz. Ezt az űrhajót muszáj leszünk elpusztítani. Vigyázzat, hülyék fognak jönni, hogy átteleportáljanak. Elég szar helyet választott, mert ide ugrott a Mantishoz. És ez a rakétával ők lőni fognak, és ez engem elég elkeserít. Mikor a fegyverekkel az időzítés egy kicsit kihívást jelent, de megoldottuk a problémát. Átjutottunk a pajzsukon, amíg még volt nekik. Kedves állandóan mellélő mondjuk. Viszont nincs fegyverük, úgyhogy jók vagyunk, és innentől kezdve az Ion fegyver sokban tartja majd a pajzsukat. Ajánlanak két benzint, és ezen az alapon én ezt elfogadom, mert a benzin az most aranyárban van. Ha lázadó, merre kellett volna jönne valószínűleg, mert ha lázadó flotta utól ér minket, akkor gáz van. Kapjunk egy kis ingyen scrapet, ami mindig jó. Ami nem jó, hogy nem kaptunk benzint. Ó. Örülök, hogy itt most harcolunk, mert akkor talán kapunk benzint. Ezek el akarnak menekülni, aminek én nem örülök. Neked muszáj lesz nagyon-nagyon sürgősen kinyírni. Nem várhatunk itt karácsonyt. Szeretném kiirtani ezt a pajzsot és kinyírni a fegyvereket. Elég fontos ugyanis, hogy ne lőjenek le minket azokkal a rakétákkal. Ezek az ellenfelek itt fulladoznak, de nem eléggé gyorsan, úgyhogy lehet, hogy szükség lesz a Mantiszomra, hogy segítséget nyújtsam. A klónszabáról tudni kell, hogy nem normális orvosi szabaként működik, hanem hogyha meghalnak az emberek, némi tapasztalati pontveszteség árán újra klónozza őket, és ugrásul, hiperugrásul gyógyít egy kicsit a legénységen. Tehát például itt most nagyon jól jönne, hogy segítsen. Itt nincs oxigén, ami kellemetlen. Ha mi embereink meg fognak halni, de ne aggódjatok, vissza fognak jönni. Látható, hogy szépen zajlik a klónozás. Szintén zajlik. Az ő fegyvereik helyreállítása. Olyan procedúra, amit szeretnéd jól vagy tudnál lassítani. Újra itt a Mantiszok, nem csodálatos. Pillanatokon belül elpusztul ez az ellenséges űrhajó. Van 142 scrapünk, ami rohadt sok. Amink nincs, az a benzin például. De reméljük, hogy ők adnak haláluk után. Adtak egyet, és ők is adtak egyet. Nagyszerű! Még él a remény, hogy el tudunk szökni a lázadó hordák elől. Nagyszerű. Értsd, nagyon nem nagyszerű.
Egyáltalán nem örülök annak, hogy itt az aszteroida mezőben egy energiapajzsos lószarral találkozunk, hogy mellett ráadásul állandóan elmennek a rakéták, hogy valószínűleg nem lesz könnyű eltalálni. De nem tudunk várni. El kell találnunk a fegyvereket, mielőtt ez a bazinai rakéta kilő. Nem pontosan így gondoltuk. A Ion fegyver plusz aszteroidák kombó egész jó munkát végez, ami itt a pajzsuk eltávolítását illeti. Nem pedig minket illet, állandóan mellélelünk. Ami nem túl kellemes, mert azt a rohadt rakétát nagyon szeretnénk eltávolítani, mielőtt ránk lőtt. Így nehéz lesz, ha mindenki mellélő. Igen, ilyen életerő veszteségeket nem engedhetünk meg magunknak. Itt hagyhatnánk ezt az űrhajót, de akkor nulla benzinnel lennénk beragadva valahová, és ezt a rohadt rakétát eltávolítjuk, jó lesz. Ezt a rohadt rakétát nem távolítjuk el, meghalunk. Tehát, hogy érezzük a probléma másik felét is. De egyelőre azt hiszem, és egész jó helyzetben vagyunk, ez az alrendszer nem működik úgy, ahogy kellene neki. Legalábbis a fegyverék momentán. Ugye a fegyverék értelmesebbik része momentán használhatatlan, úgyhogy csőre töltünk minden fegyvert, ami létezik. Tripla ion fegyver, remélhetőleg elég lesz, hogy a pajzsot megsemmisítse, de nem akkor jön a flag fegyver, és ha ez sem lenne elég, akkor jönnek ezek. Hát elég sok minden mellé lőtt. Autólövésre leszünk beállítva. Most, hogy nincs pajzsot, az aszteroidák elég, mint helyettünk a munkát, ami lesz, hogy kapunk-e benzint? Kaptunk háromat! Halleluja! Továbbra is epedve várok egy boltot, mert láthatjuk az űrhajónk nincs messze a pusztulástól. Úgyhogy jó lenne, ha nem találnánk mindig valami idiótát, aki szeretne minket lelőni. Ennek meg elég komoly eszköztára van arra, hogy minket lelője. Mit hackkelsznek, te szarol? A fegyvereket! Csodás! Yes! Pontosan erre volt szükség. Hát lehet, hogy itt lejük halálunkat, mert a fegyvereink meghackkelése elég komoly, hatalmas problémát jelent, te pedig húzzál vissza a fegyver alá egyszerre, nála nem tudsz, mert ugye szét kell lőni az ajtót. Szarra mellé lőttek. És együtt az, hogy nem várhatunk. Mert már most is késő, hogy a pajzsra át kell jutni, szét kell verni őket a fegyvereket. Kerüljön, amiben kerülnek, nem találhatunk el minket. Ne hackkeld a fegyvereimet! Szükség van rájuk! Erről beszélek. Túl sok ilyen alantas baki nem fog beleférni. Szét kell verni azokat a fegyvereket, amik még van, mivel szétverni őket. Az ion fegyver jöhet, azt lesz a nap. Az ion fegyverük azt csinál, amit szeretne. A sima lézerük azt csinál, amit szeretne. Ez ne lője ki a maga három lövedékét, mert az át is jut a pajzsunkon. A szuboptimális energiaelosztást, vagy a fegyverlövést pedig el kell, hogy fogadjuk, mert ugye bármikor meghackelnek minket, és akkor arra nem várhatunk, hogy az a harcra készek legyünk. Amint találunk egy boltot, jobb vagyunk. Az a lézer hidegen hagy. Az is hidegen hagy. Három benzin, megegyeztünk. Van scrapünk, de ott egy bolt! Egy bolt, emberek! Bolt! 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 Azonnal javíts meg az űrhajót! Ez egy jó drón. De lehet cloakingunk. Mivel érek többet, van egy kettes szintű védelmi drónunk, vagy láthatatlanná tudok válni? Hát, szerintem a láthatatlanná válás jobb, és én azt jobban szeretem, úgyhogy láthatatlanná fogunk válni, ettől pedig megszabadul. Hangsúlyozom, a fegyverzet szerintem elég az, hogy az utolsó boss-t is kinyírja. Tényleg arra lesz csak szükség, hogy a védelmi eszközeinket fejlesztük szépen. Még egy pár ugrabugrálás itt belefér, nem sok. Kettő vagy max 3, mielőtt a lázadók beérnének minket.
Nagyon remélem, hogy nem kalkulálva, mert most ide még egy ugrás belefér. Benzint kellett volna venni, oké. Okay. Rohadt sok mantis érkezett a fedélzetre. Váljunk láthatatlanná. Sokan megkérdőjelezik, hogy én miért akarok láthatatlanná válni már a harc elején, mielőtt ők lőnek. Azért van, mert így úgy gondolom, hogy két lövés is belefér az én részemről, mielőtt ők egyszer lőhetnek. Úgy használom a láthatatlanságot, mint a Weapon Pre-Igniter-t. Nagyjából azt értem ez alatt, hogy amikor elkezdődik a harc, effektív, amikor már nem vagyok láthatatlan, én egyből tudok lőni, ők pedig nem. Jó esetben akkor a fegyvereik már egyből hatástalanok lesznek, de ha nem, akkor is, mire legközelebb lőjének, mi is fogunk tudni lőni, és ez szerintem egy elég komoly taktikai előnyt jelent. Ez a három mantis pedig elég komoly taktikai hátrányt jelentene arra, mennyire te hülye. Hát mindegy, gyere. Ilyen, hogy a legbonyolultabb útvonal a számolvejték. A három mantis ez nyilván komolyabb ellenállást jelent, mint amivel mi elbírunk momentán. Talán, hogyha négy lesz felőle. De se baj. Ez így is azt jelenti majd, hogy a klón szóval valami használt, a klónszobárokon használt fogjuk látni. Készítsük is fel. Ők meghalhatnak és meg is fognak halni. Állítom nektek, ez nem katasztrófa. Itt a pajzsrendszert eléggé lövik. Szívük joga. Szeretnek ilyen megfulladóst itt játszani. Hát tegyék. Miközben egy kis anyaülhajójuk meg eléggé szar helyzetben van. Meg hát lassan ők is ugye ne felejtjük fulladoznak erősen. És szerintem bármilyen változatban már kicsit érne. Szerintem elzárok el tartani, mert köszönjük az oxigént. Ő visszajöhet ide, a mantis is hamarosan újjáélet. Pillanatokon belül pusztulásban fogja találni magát, elfelejtettem bezárni az ajtókat. Ups. Benzin problémáink végre megoldódtak, és szerintem egyéb szempontból sem vagyunk rossz helyzetben egyébként. Állítom nektek, ebben az űrhajóban komoly fantázia van. Főleg, ha energia szintjeink menedzselése. Szerencsére nem számoltam meg el magam is itt a szektor vége. Mielőtt megérkeznének, itt pedig találok egy halom cuccot, ami hasznos. Következő szektorban nincs választásuk mantiszokhoz megyünk, de aztán civil-civil finálé. Úgyhogy ebből a szempontból egész jó helyzetünk. A motorunkon mindenképpen sokat kell fejleszteni, több pajzs sem ártana. Semmi. Itt sincs semmi. Hogy a benzin megint az helyzet? Itt van valami. És ez szerintem harcra érdemes. Elég szar a fegyverzetük. Viszont egy jó pajzsuk, kettő szökni akarnak. Három azért annyira nem szar a fegyverzetük, hogy ne tudjanak átjutni rajtuk, ha nagyon ügyesek. Reméljük, hogy nem lesznek nagyon ügyesek. Az az a fegyver, ami engem bánt, ami most jön felénk, mert legyalulta a pajzsod, és az azt jelenti, hogy ez a drón betalálhat, amit mi szeretnék feltétlenül elkerülni. Szintén szeretnénk elkerülni az azt hiszem, hogy hülyek elszekelnek. Azt is hasznos kilőni. Láthatatlanná válhatunk, de momentán nincs miért.
Nagyszerű, a pajzsukat, ha nem is semmisítettük meg, de szépen legyengítettük. Kicsit váljunk láthatatlanná most, mert jól látom egészen harcra készek a fegyvereik, mi pedig ezt nem mondhatjuk el magunkról. Most már majd igen. Vissza is térünk a láthatatlanságba, de elszöknének, szerencsére pont nem tudtak. Értelmező veszély továbbra is fent áll. Jó, az ilyen lövedék eltalálta a drónt, vagy valami eltalálta a drónt, és ezért a drón megsemmisült. Nem tudom, hogy én vagy az ő lövedékük volt az, ami ezt sikeresen elérte. Most már a motorukat is eltaláltuk. Még ha nem is semmisítettük meg, ezt meg egyszer betaláltak, ami engem elszomorít. Na, már megint szökni akarnak, és talán tudnak is, az a baj. Jó, aha. Front. Kellemetlen. Kellemetlen. Igen, nem kellemetlen. Jól jött volna a benzin. Ott a 19 scrapet. Azért ugrom ide, hogy mindenképp eljussak a quest végéhez. Jó, ez egy elég. Aha, agykontroll. Na már most demonstrálnám, nézzük, hogy hogyan lehet az agykontrollt, ha lószar köcsögjátékos vagyok, akkor azt csinálom, hogy bejövök, kijövök, bejövök, kijövök, bejövök, kijövök, bejövök, kijövök, és nem lő se rám, se semmire, mert mire odafordulnak, kijövök. Na már most ez a lószar játék megoldás, ugye, úgyhogy nem fogom csinálni, mert nekem nálam egy csalás kategória. A fegyverektől meg kell szabadulni. Megtörtént. Többé-kevésbé, a lényeg sajnos még megvan. Most már nincs, de egyszer betonáltam a csövék. Egyel több, mint amit én ideálisnak éreznék. Látod, hogy már nem tudtam volna már, meg kell szoknom, hogy ilyen nem van. Laniuszt azért küldtem be olyan lazány, de javítani, mert neki nem kell oxigén, mert megint egy rakéta! Rakéta nem fér bele, kész. Többször láthatatlannál kellene állnom, de nem gondolok arra, hogy ez tényező, hogy ez még visszalő. Most már nem fog. Benzint nem kaptunk kivételesen, és ez engem igencsak elszomorít. Annyi türelmet kérek tőletek, hogy várjuk meg, amikor a láthatatlanságom újra elérhető lesz, mert szükség lehet rá a következő helyen, ahová ugrunk. Instant. Reméljük, hogy nem lesz. És reméljük, hogy kapunk benzin. Miért nézem azt, hogy ez egy csapda volt? Az volt. És el akarnak szökni. Csapdába csaltak, hogy elszökjenek. Ezt nem különösebben értem. De hát ki vagyok én, hogy értsem a lázadó gondolkodását. Ó, behatoló drón. Nem, ilyen drón. Egyik jobb, mint a másik. Gyakorlatilag mindegy, hogy ez mire ment. Nem arra, amire szerettem volna, hogy menjen, de most mindegy. Jaaa, mindenki mellé lő. Legalább rakétájuk is. Örülnék, ha abban jársz be a lövöldözés, nem szép dolog. Szöknének, de nem tudnak momentán. Láthatatlanná válnék, de nem tudok, de most már azt hiszem mindegy, ők már nem mennek sehová. Vagy legalábbis ők már nem lőnek ránk egy hamar. Cél tehát az, hogy akadályozzuk meg. Ugye elhúzzanak a fenébe, 3 benzin. Köszönöm. Hálás köszönet. Fontos, hogy csökkenjen a valószínűség annak, hogy eltalálnak minket. Hiszen plusz 5%-ot jelent.
minden egyes motor fejlesztése egy bizonyos pontig utána már nem is nagyon éri meg. És amit ezzel végzünk, mehetünk is tovább. További benzines egyéb finomságok reményében. Egy bolt. Miért vagyunk nap közelben, és ez nektek miért buli? Hülye ellen vagy. Fegyverzőcsik veszélyesebbik része meg szintén léfeznek. Ez is át tud törni a kettes fajzson, de valószínűleg. Főleg... Jön a napkitörés. Csodálatos, persze, hogy a parancsot így azt kellett szétvernünk. Így ott a napkitörés, pedig egyébként húztunk volna a fenébe. Így el kell oltani a tüzet, meg kell javítani, és reménykedni, hogy közben nem lesz új napkitörés. Gyorsan. Gratulálok, jó munkát végeztetek, húzzunk innen a fenébe. Benzin ügyben azért egy kicsit még mindig a kés érén táncolunk, ez két benzint szeretne. Bocsi. Irgalmas szamaritánus vagyok, de ennyire nem. Hello. Kéne az a hármas szintű láthatatlansági rendszer, mert akkor ez a fegyver is mindhárom lövedékével készen állna, amint újra láthatóvá válunk. Hello, stop. Érezzétek az oxigén teljes hiányát. Végre valaki nem próbál elszökni, ezt tökre értékelem. Van 10 drágot, hogy gyere, mert itt azt hiszem falsz lesz, amit egy hülyék ide bejutna. Harc, amit megnyerünk, teszem hozzá. Igen, az oxigén szinteket állítsuk helyre, te maradjál zárva, mert ez senkinek nem jó, ha te nyitott ajtóknál vagy. Igen, jó, nem próbálunk elszedni, értékelni már szatosságot. Ez rohadt kevés scrap, de mert nem tudom, hogy bejutok a boltba még. Válasz erre, hogy igen, egyébként. Nem voltam benne biztos, hogy kéne az nekem. Várjunk és lopjunk el a dolgokat a civilektől. És megérjük meg ezt a boltot, még ha benzin pazarlás is. Háromat lő. Azokon a szobákon, ahol nincsen alrendszer, kétszer annyit sebez. Ez viszont sokkal gyorsabban lő, és ez nekem fontos, hogy ezeket nem vesszük meg. Megjöntjük a műhajót, feltartunk a szó legszorosabb értelmében, nincs semmit eladnunk. 69. Megvesszük a hőláított 3-as szintű láthatatlansági rendszert, és húzunk a következő szektorban, amiben hát remélhetőleg találunk elég cuccot, hogy megvegyük az újabb fegyverrendszert, fejlesztjük a motort és a pajzsot, mert nagyjából ennyi van hátra, amit én elműrajózom, amintán el tudok készülni, és ez elég lehet a győzelembe. De fontos, na. Na már most ez azt jelenti, hogy lesz 4 jó fegyverünk. Ez önmagában elégnek kell lenni a legdurvább normál pajzs eltávolítására is, ha célba találnak, ami persze nem garantált. Ez a fegyver is jó a pajzsok ellen, ez pedig akkor csinálhatóan értelmeset. Ha
ha valamit, ha karácsony lenne, akkor olyan fegyvereket kérnék, amik a láthatatlanságban is működnek. Hello, te miért teleportáltál ide? Kinek érzem ezt a magad? Hamarosan egy halott Angie leszel. De mondottam volt, ez momentán elég hosszú az, hogy minden fegyver egy tökéletesen harcrendész legyen. Amint innen távozom. Úgyhogy ti szépen menjetek a pajzsra. Ti meg már a fegyverekre. Ti is a fegyverekre. Milyen jó lenne, hogy kicsit több lövedéket találsz valamit a hány találkozójában. Akire szerencsére mindig volt, mert ők sem találtak. De két benzin nem érdekel most már annyira, a 29 kret pedig kevés, úgyhogy őket kimérjük. Ott ebben, ha 10 alatt tartom a pajzs generátorukat, akkor pont értene az aszteroidát kezdődik a dolgot előbb-utóbb, de miért várnánk erre, amit el tudjuk gyorsítani a folyamatot, a 39 kret egy kicsivel több még annyival nem is, kéne, hogy azt szeretném. Itt úgy látom, nem találkozunk ellenfelekkel. Ó, loptam egy halom benzint. Fasz vagyok, de legalább nem fogok az űr közepén ott maradni téli idején benzin nélkül. Még több cucc, nagyszerű. A pajzsfejlesztés még odébb van, de egyelőre egészen jól haladunk ezzel jól jártunk még akkor is, hogyha egy picit megsérült az űrhajó, és kicsit jártunk jól. Gyűlik a Finchy Strat. De a musical banda egész jól teljesített, de vehetnék benzint, nem szükséges. Szerencsére elmúltak azok az idők, a hét szűk esztendő benzintéren legalábbis véget ért számunkra. 4 rakétát nem szeretnék, mert a fegyvereim nem használnak rakétákat. Ez egy nagyon szar ajánlat. Milyen fegyvereitek vannak? Szar fegyvereitek vannak. És én titeket meg fogok támadni. Ismét láthatatlannál állunk, ott a bene. Hülyék hülye falváról szeretnének ismét ide jönni. Úgyhogy kiengedjük az oxigént mindenhonnan, ahol nincsenek embereink. Hogy ezek aztán, amikor bejönnek, szépen fulladoznak. Oh. Ja, hogy odajönnek, ahol már vagyunk. Francba. Oké, futás harcolani, azt hiszem nagyon fontos, hogy a pajzs generátor most nincsen szinten, ahogy ezt szeretnénk, úgyhogy nincs ott ember rajta. Ti szépen szabadítsatok minket a pajzsuktól, ti meg a fegyverektől, pillanatokon belül. Nagyszerű. Már is biztonságban vagyunk, azt hiszem, ami a fegyvereket illeti. Meggyőzött vissza az állomás helyére. Nincs pajzsuk. Elég jók az ion fegyvereink ahhoz, hogy konstant deaktivált pajzsok legyenek. Mi azt jelenti, hogy szar az életük. Ez is jelenti, hogy egy kilóban parancsnok így az idők után mindent találja. Ez továbbra is a szar ajánlat. Már csak azért is, mert nem szabad elfelejteni ilyenkor egyébként azt, hogy a hogy most akik ezeket megtámadnak ezeket a dolgok, azoktól is reménykedhetünk valami időben. Nem a teleportok közt történik, hogy nyilván ez a sajtos. Helyett az űrhajót nyírjuk ki. Hát ez szar ajánlat. A opció megsemmisítem ezt az űrhajót. És kapok cuccot. B verziók később jönnek a lázadók után. Mivel már a szektor végén inkább megsemmisítem. Na, és ez egy új pajzsot jelent, ami egyelőre a motorrovására megy, de ezt a későbbiekben bódomban áll orvosan. Tehát, hogy hiába állnak ők, itt vagyok a szektor végén, és nem is nagyon itt a szektor túl, nem nagyon mit nézni való. Tök jó emberek lennének, de nem áll bódomban megvenni senkit, úgyhogy irány. A következő szektor az utolsó előtti. Úgyhogy ha szeretnék még egy negyedik pajzsot, hát az a most vagy soha kategória, és tök jó lenne oda feljutni egyébként. Úgyhogy itt bemegyek a boltba, itt fogok fent jönni, hogy a lázadók lassabban jöjjenek, ugyanakkor a nem nebula szektorban bemész egy nebulába, akkor lassabbak a lázadók.
Hú, de jó lenne ebből még egy, de azt hiszem nem fogok tudni venni ilyet. Nem, ez sajnos egy olyan lehetőség, ami ki fog maradni számunkra, csak itt nem történik valami csoda, és kapunk valami 550 billió scrapet. Uff! Hát nektek aztán van pajzsotok meg fegyverzetetek. Teleportotok is lesz, ezt látom. Oké, tehát ezeket az embereket enyhe kihívás lesz elpusztítani, de fontos lesz, hogy ezt a kihívást teljesítsük. Nagyszerű fegyvere egy tisztességes részét sikerül eltávolítani. Ez a maradék nem különösebben veszélyes. Ez itt egy 2 az 1 ellen harc és 99 élet erejük, hogy mi ember meg fog halni. Nem elég, hogy meg fog halni, amit ide is fognak jönni, ami kellemetlen. Ráadásul a klón szofára és energiát kell helyeznem. Úgyhogy van megoldást kell találni erre a problémára sürgősen. Oké, ember, aki a pajzson vagy, gyere szépen, és segíts nekünk harcolni. Te se fogsz nyerni, de legalább meghosszabbítod a küzdelmet. Nincs oxigén, tehát ezzel is kéne kezdeni van. És le összeállt Chicago, hamarosan jön az új verziója. 31 scrap. És ők elteleportáltak szépen, úgyhogy ezt a problémát is megoldottuk. Nyilván érdik, hogy szar a helyzet. Minden lövedékünk garantáltan találjuk, hogy most már úgyhogy igen, nekik annyi 31 scrapnél többet kapunk ebből bizony. 180 scrap kell a negyedik pajzshoz, ami sok. És arra már nincs sok időnk, hogy megszerezzük, de lehetséges. Itt nincs semmi. Bár... itt már van valami. Egy ellenség. Ők is láthatóan el tudnak válni, de mi is. Köszönjük az élet. Semmi láthatatlanság egy kicsit tovább tartott, mint az övék. Annyira nem rémisztő a fegyverzetük, de pofás azért van, úgyhogy... valóban beteleportált az űrhajóra. Ide. Hát ez csodálatos. Ezzel mi lőhetünk, azt elfelejtettem. Ups. Jó fegyverek a pajzsra. Másik két fegyver megfelelő sorrendben a fegyverekre. És azért aránylag rendben is ezek szétverik a láthatatlanságot biztosító rendszeremet, mert ő mindig nem értik meg, hogy itt nincs oxigén, és ez nekik szar. De most már érték, hogy gázol. Irhajóiködben pedig ultragáz helyzetben van. Én pedig közben attól tartok, hogy muszáj lesz aktiválni a klónrendszert. Mert itt ismét meg fog halni valaki, a sakkos ember, aki nem szeretném, hogy elveszítse értékes tapasztalati pontjainak egy részét, ami a pajzsot illeti, de hát nem nagyon van más válaszában, hogy az embereknek felekében feladni. Lenne létjogosultsága egy ilyen gondolatban, hogy egyébként a részükről. Ó, oh, persze, hogy pont kiírjátok, hogy hagyjatok meg. Más kérdés, hogy így is úgy is megszerzek. Láthatatlanná válhatok, amennyit akartok, hiába. Chicago, ti visszajöttetek? És az ajtórendszernél van, kell beszélni szemem. Csökkönj a szem alatt. Csodálatos.
Ezek garantáltan meg fognak halni, ezt ti láthatjátok. Szóratok meg az alá szeretnél. 30-as kebben az nem sok esélyt is elég. Nektek pedig annyi. Ez már egy kicsit több, még mindig nem 180. A tudományos, a matematika jelenlegi állása szerint, de közeledünk ahhoz a bizonyos negyedik pajzshoz, amit olyannyira szeretnék, és ne felejtjük meg, hogy a reaktort egy kicsit fel kell turbózni, hogy megfelelő szinteken legyen, erről nem szabad elfelejtkezni. De dolgozunk ezeket. A benzint vagy a lőszert szeretném, értsd. Benzint szeretnék, vagy rakétát. Scrapet szeretnék, és ezért harcra szállok. Na már most az ilyen ion vihar, ergo eszközeinek csak a reaktor csak fel olyan energiával működik, mint egyébként tennék. De ezt ki kell találnunk, hogy hogy csináljuk. Szerintem az biztos, hogy kettes izé elég lesz. Oxigén egy ideig most nem fog kelleni, nem kell most levegő. És mindent nyomassunk a fegyverekre. Aztán visszatérünk a dologra, amikor az első lövés hullámunk a végére ért. És meglátjuk, hogy akkor még mi áll a rendelkezésükre, és mit szeretnének. Oké, tehát most csinálsz, hogy dur-dur. Jó, fegyverük, de nem annyi, mint eddig. Néhány harcért át kell alakítanom szépen. Én garantáltam minden lövésük talál, ezt nem elég el, mert nincs mondta. Oxigén szintekre figyeljünk, 60%-a még okék vagyunk, bár egyébként a klónal rendszer feltámasztom nekinek, hogy megfordulat, úgyhogy sok hazlagos kérdés, mert ez az a fegyver, amit szeretném, hogy jön rá, pontosan előtt. Igen. Na jó, most hirtelen extra fontossá vált, hogy kilőjük a fegyvereiket. Hogy minden más egy kis szünetet kap. Fánkint sokat is, de most már nincsenek fegyvereik, úgyhogy most probléma sem. És esetleg is oxigén adjunk a kedves brigádnak, ha talán szeretnék. Tudom, hogy vettek fele, de úgy érzem, ezek az emberek néha szeretnének lélegezni, de ez az én hülyeségem. Ezek pedig meghaltak, mert szerint egy kicsit problémás volt, mint szerettem volna. Nem kaptunk annyi dolgot, mint reméltem. És ha nem is volt ez teljes kudarc, azért egyáltalán nem vagyok elégedett azzal, amit történt. De hát még sokkal hátra a szektorban. Úgyhogy idő, mint a tenger. Ezzel lehetnek szerezni az oltán űrhajót, de nekem minden cucc kell, hogy támadjuk meg őket. Egy kicsit csúnyább fegyverzetük van, mint reméltem. Nekem tényleg most muszáj, akit lehet megtámadni. Ez egy nagyon csúnya fegyverzet és egy nagyon csúnya energiapajzs, amivel nekem szintén boldogulni kell, úgyhogy az sok szempontból gáz, amit most történik. De a szokásos felállást azért csináljuk. Konkrétan betaláltunk egyszer már az első sorozat után, de ezért szeretem úgy csinálni a dolgaimat, ahogy. Ez a képen nem tetszik, ami jön felénk, és sajnos talált is. Aki keres, az talál. Mert ez a rakéta keresett minket. Meg az a másik is, viszont legalább fogynak a gondok.
jó, elég lesz. Rakétákból. Mi ez, rakéta falra? Nagyszerűen könnyű. Megint lekapcsoltam az oxigént és észre se vettem, hiszen itt a legfontosabb dolog a 4-es szintű pajzs. Felmerült a kérdés, miért nem javítom meg az űrhajót, azért, mert az utolsó szektorban mi is megjavítják majd nekünk. Hello. Remélem nem zavar téged, ha láthatatlannál állok. Nota bene, muszáj, hogy fejlesztjük a reaktort, mert momentán urában 4-es szintű pajzsunk, ójaj, nem tudjuk aktiválni. Ami kellemetlen. Most jön az a rész, amikor szokás szerint kicsináljuk a pajzsukat. Nagy remélték a fegyvereiket. Csinálték ez a fegyvereim, ilyen automatikusan működnek. Elvileg. Mindig ilyen beállítottam, hogy melyik mikor lőjön. Csináljuk egy dolgokat. Levettem egy kicsit megint az oxigént, hogy a lehetőleg kisebb legyen annak a valószínűsége, hogy ezeket betalálnak nekünk. Na jó, talán láthatatlannál állást tudjuk mellőzni. Sok szükség ebben a harcban már nincs rá. Figyeljük, milyen fegyvereik aktívak, de a momentán a fit fegyver csak egy ion fegyver, ebből nem érdekel. Elég foglalkozhatunk másnak a kinyírásával, a 26 fegyver lesz semmi. Ilyen nem fogunk bekenyerezni. Na jó, még egy lövést. Egyet még, na gyerünk már. Csodálatos. Ön most sajnos nem nyert, mi pedig. Ha csak egyel is, ne fejlesztjük a reaktorainkat. Bár a negyedik pajzs aktiválására továbbra sem állok készen. Tíz benzin, két drónért. Hát ez... Köszi! Most már igazából mindegy, de itt olyan jó ötlet, hogy... Ő jó biznisz számomra, hogy mi a franciért ne fogadjon el. Nagyszerű, agykontroll alá került a pajzsos emberem. Csodás, megint ránk láthatatlan nálmul. Kedves tennem tévedt, hogy nem lőnéd szét a fegyvereket, vagy a pajzsot. Gyakorlatilag mindegyiket szét van. És ez az, amit ugye az előbb megcsináltam, hogy itt össze-vissza rohangáztam az emberekkel, de nem tudok. Teljes nonsense. De jó, most viszont szabadulj meg egész akkor pajstól, meg a fegyverektől, ezek a fegyverek azért fajrendű brutálisak, egész veszélyesek lehetnek, ha hagyjuk őket boldogulni, már pedig most úgy látszik, hogy hagytuk őket boldogulni, ami eléggé elkeserítő, mert terve volt állítva az agykontroll kiiktatása, és ez még odébb van. De, hajtott fel. Jó, van felesleges energiánk, akkor ez túl van a motorra. Láthatatlannál, csak mennél le. De csökken a láthatatlansági idő, többet kérdem, de nem baj. Csökkenjen, jó az. Erre felejtsen ezt aktiválni, hogy gyógyuljonnak az embereim, miután elugrom. Sehogy kontrolljuk, se fegyvereit. Innentől kezdve ez, ha minden igaz, már csak türelem játék. Nagyon hosszú jár. Jó, szerencsére nem olyan hosszú türelem játék, mint gondoltam. 65 scrap, cuki. És ez pedig talán az a pont, ahol már tudjuk működtetni kicsit jobban a fegyvereinket és pajzsainkat és motorjainkat párhuzamosan. Ez a két drón idegesít a legjobban. Erre hívnál fel a figyelmet. Biztos, hogy le fogjuk kapcsolni az oxigént, hogy maximálisan legyen az esély, hogy ne találjanak el minket.
Mert itt az energiapajzson átjutunk, elvileg lehetséges, hogy egyből megtesszük, de nem garantált. Minden esetre szokás a célpontok mindenkinek. Pajzsra, fegyverre, fegyverre. És ezek a drónok szépen itt passzogatják a pajzsunkat, és akkor még a fegyverekkel se kezdtük lőni. Szerencsére egyelőre tartjuk a lépést is. Na de meddig. Nem kevésbé tartjuk a lépést. Szerencsére ők sem tartják a lépést. Sírálni, mint változatlanulságból, mert leszarjuk. Oxigén szintünk 60% alá zuhant, de azt is leszarjuk. Mindent leszarunk arról azt, hogy ezek megfajjanak. És úgy látom, már tényleg nem fogják sokáig húzni, amit körülök, hogy ott megvan a szobáján, hogy így eszünk a pajzsnak. Esetleg hozzuk is vissza az oxigént, nekünk annyi. Hurrá! Csodálatos. Viszont ezek nagy tempóban közelednek, hogy irányjára. Rakétákat eladni? Boldogan. Most eljött a pont, amikor mindent tudunk működtetni, és eljött a finálé is egyben. Nem jöttek meg minket teljesen, de majdnem, és majd ezek itt megjavítanak. Hova érünk egyáltalán? Itt nincs senki, aki ellenséges lenne, és én ennek örülök. És hát, hogy gyógyítsuk már meg az embereinket, az ötfős legénység egy picit kicsi. Szerencsére jutottunk a bázisig, anélkül, hogy itt nagyon kell harcolni. És hogy muszáj legyen harcolni, inkább így fogalmazom. Szerencsére megtaláltam így ott ezek egy látogatást, és ezzel látható meggyógyították az űrhajómat. Adtak nekem egy halom izét, amit szerintem arra fogok elkötni, hogy a klón termet egyel fejlesz, ami hülyeségnek hangzik, de gyorsabban klónozza az embereket meg 9 másodperc 12 helyett, ami talán számítani fog majd. De esetre itt a pillanat. Üdvözöljük az ellenséggel zászlós hajót. Nézzük, mit tudunk mutatni nekik. Állítom, hogy a fegyverzet elég lehet ahhoz, hogy áttörjünk. És tartsunk láthatatlansági verseny. A hacker drónjuk nagyon szemét tud lenni, mint tapasztaltuk egyik streamen. Reméljük, hogy nem a fegyvereinket hackeri meg, bár ki gondolta volna, ott a lehetőség egyszer csak elteleportálja, ez kész. Jó, azt hiszem, hogy a klóntermet hackeri meg az annyira nem fájdalmas élmény. A szokásos felálláshoz képest egy kicsivel módosítunk. Az ionfegyverek továbbra is a pajzsra koncentrálnak, az garantált, viszont a rakétákat akarjuk majd kilőni. Szokásos sorrendiség, az öredékeket illetjük. Egész szépen át is találtunk. A láthatatlanság az nyilván kellemetlen része a projektnek, de szerencsére nem csak ők tudnak láthatatlannál válni. A 105%-os ráta garantálja, hogy ez a három rakéta mellé megy. Elég szar időzítés sok szempontból. Ismét mellé fognak menni. Ugye akkor a szempontból szar időzítés, hogy ezek lőnének most, de ezeket most nem akarjuk lőjelni. Sőt, mindent lekapcsolunk, amíg láthatatlanok vagyunk. Mert inkább töltsük fel azt a 3-as számú fegyverünket maximálisan, ha megtehetjük, amíg láthatatlanok vagyunk. Semmit, hogy meggyorsítsuk a láthatatlanságból való távozásunkat. Na jó, ti akkor folytassátok a műsort, újra beállítjuk a rendszert, 3-as műves ide, 2-es oda, 1-es is oda. Legalább lángokban áll a visor. És meg láthatatlanok, az már nem olyan jó hír. Mert ők majd fognak tudni lőni ránk, visszafelé, viszont ezt nem mondhatjuk el. Jövennek a rakéták tűzünk a terébe. És megint szeretném maximálisan feltölteni a fegyvertetünket, mielőtt lőnünk rájuk. Mert miért nem tehát egy pazarlás nem megtenni. Egyébként ki fog...
Ennek annyi, nem fog több rakétát lőni, és ennek nagyon örülünk, ezt próbáltam elmatyogni. Kilajtjuk a láthatatlanságot hozó fegyverüket egyébként. Akarjuk mi azt? Azt akarjuk-e kilőni, vagy valami más? Jelentene, előnyt jelentene, de talán ha ezt kilőjük, az viszont talán rágyűjtelen. Az első formában legalábbis mindenképpen, és ugye ennek megvan a maga bája, hogyha az ellenfelünk effektíve nem tud lőni. És ezért az egész jó. Nem vagyunk rossz helyzetben, egyáltalán ezt kell mondjam. Bár még van itt két forma, de meg kell küzdeni. Oké, ez a fegyver sem él. Úgyhogy akkor most jön az, hogy a fegyverek egy kicsit más alá orientálódnak. Értsd a láthatatlanságot generáló hülyeségre. Nincs is pajzsok konkrétan sem, ennek nagyon örülök. És láthatatlanná se tudnak válni, ennek én még jobban örülök. Úgyhogy azt hiszem a zászló egyes formája. Bár ezt a fegyvert elkezdték javítani, jegyezzük meg. Az zászló egyes formája. Halál közeli élményekkel fog itt átesni pillanatokon belül. Mostantól kezdve minden lövedék garantáltan találni is fog, ami mindig egy jó érzés. Minimalizáljuk ennek a dobogós minimális valószínűséget, hogy ezért betalál. Tadá! Nincs vége. Egy két formával el kell bánni. Kezdetnek már rossz. Na már most ennél a második formánál a legnagyobb hiba, amit elkövethetek, és el is követtem párszor, az az, hogy jó, hát egyből láthatatlanná válok. Mert ő már nem tud láthatatlanná válni, micsoda taktikai előny. Ez jó duma, de amikor jön a rengeteg drón, akkor nagyon fogom bánni, hogy nem váltam láthatatlanná. Ez a két drón önmagában nem érdekel senkit. A csúnya rész akkor jön, amikor a drone search érkezik, és azt meg kell látni. Jó, neked se örülünk. De te messze nem vagy annyira idegesítő, mint a drone search lesz. Szokásos felállás. Ezt el kellett, hogy tűrjem. Ha ő meghal, újra klónozzuk, nem érdekel különösebben. Ezt a tüzet ki kell, hogy oltsuk. Most jön ez a rész, hogy a fegyvereink nem fognak lőni, és amint megjelenik a kurva drónok, most láthatatlanná válunk, mielőtt ezek valami csúnya dolgot csinálnának, amikor simán előfordulnak. Pajzsos ember, de hogy nagyon jó vagy a pajzsa, ezt a szart valakinek meg kell állítania. Vagy le kell lassítani, hogy a Mantis visszatér, hogy ezt a munkát elvégezze. Egy kis időre kérlek menni oda be. Oké, a Mantis. Ez vissza a helyedre. Ennyi volt, meg letudtuk a drónokat, amit annyiszor kicsináltak már. Remélem, hogy élveztétek a dolgot. De esetre folytassuk az űrhajójuk szopatását, mert látható Ion fegyvereink abszolút készen állnak erre a feladatra. Ezt javíts meg, végül is belehalhatsz a tudásra. Oda megint jönnek a drónok, és most nem állunk készen. Csodálatos. Azonnal azt kívánjuk el, amit a lehetőség különben bajlan. És újabb ilyen csoda drón érkezett, nagyszerű. Az a legrosszabb ebben, hogy itt egy lyukadban a fedélzet. A Laniusunk meg tudja oldani egyébként ezt gond nélkül, csak a Laniusunknak más dolga van momentán, és a motor felügyelete. De egyébként ez ilyen apróságokat leszett, hogy el se találtak minket, ami jó. Fegyvereink ne lőjenek, mert mivel rengeteg drón itt van, nem szeretnék még véletlenül sem harcba fogni. És most már lőj, miért visszajön a pajzsuk. Túlzottan jó az nekik, hogy nincs bajzsuk. Jó, már megérjenek, csodás. Chicago megint meghal, de ez a dolga. Hogy meghalljon és újjászülessen. Ti, ami Jézusunk.
Nota bene ez a drone search, ez attól független, hogy ez az a rendszerében, ami totál bullshit. De úgy látom, hogy nem bírnak velünk, ami egy jó hír, de igen, nagyon figyelem az eseményeket. És közben őket mindjárt meghalnak, halljátok? Mindjárt meghalnak. Na. Nem rossz, nem rossz. Jó, te újra-újra fogsz élni, nem fontos. Ranilson, te pedig kérlek időspórolás jegyében javíts lesz meg nekünk. Azt kell mondjam, hogy alábecsültem az Ion fegyvereket. Nem gondoltam azt a Charge Ion-t mindenképpen. Nem gondoltam volna, hogy így az ilyen, amikor elkezdtem, nem gondoltam, hogy ez így önmagában elég lesz arra, hogy nagyjából esélytelenné tegyük az ellenfelünket, de mint mi kiderül, úgy látszik, hogy igen. 4 ion lövedék, főleg azért ne felejtsük el, hogy ez nagyon-nagyon-nagyon gyorsan lő, ha megnézitek. 6 másodpercenként lő egyet, tehát amikor az elején sokat lősz és legyalulja a pajzsot, akkor utána nagyjából lent is tudja tartani, és azért ez a kábító ion lövedék se rossz, ugye bármelyik a rendszert eltalálja, az ott lévő ember elkábul 5 másodperc. Ez a kettő együtt egyáltalán nem lesz kombinációs, amit láthatjuk, nagyon is potens. Azt hiszem, hogy készen állunk az utolsó táncra, ami a civil hajót illeti. Hagy kontrol. Kellemetlen, de elviseljük. A láthatatlanságot megint megtartjuk a Power Search-re. Egyelőre le is adjuk róla az energiát, mert miért legyen rajta. És meg úgyse fogjuk használni. Még ide be is teleportálunk, kedvesek. Itt tandemben lövik szét a pajzsomat, aminek én egyáltalán nem örülök. Bár ne fegyek, hogy az emberek meghalnak, és újjá születnek gyakorlatilag, tök mindegy. De 3-2 engem nagyon zavar. Akarok-e most láthatatlanná válni? A Power Surge jobban fájna nekem, mint ez a 3-2-t találna. Egyben egy 100%, hát mondjuk 2 talál, én sajnos azt el tudom fogadni. Át kell tenni a szuper pajzsban, egy talált. Ez pont a fegyvereket lőttek ide, ez van. Még többen jöttek ide, megszerint. Már csak 3 pajzsban lehetnek. Na jó, most jönszem, hogy láthatatlanná válunk majd. Még nem állok rá készen. Akkor is, ha ezek találnak. Akkor állok rá készen, amikor most állok rá készen. Hogy ezek ne találjanak engem. Oké, te visszajöttél, egy olyan gyorsan szükségem rá. Ezt a tüzet kioltjuk. Ti ne lőjetek, mert lerövidítitek a láthatatlanságot, ami jó jönne arra, hogy ezt itt rendet tegyük, sakkunk lehet, hogy meghal, de újjá fog születni. Hát nem érde a 3-2, nem talál. Majd hát csak a remény van mellettünk. Szokásos fegyel, tánctól el kell, hogy térjek. De legalább nagyon van már, aki ide tud teleportálni és hülye legyen. Az agykontroll még mindig probléma, de nem akkora. Csak 2 pajzsok van, elég nagy baj. Agykontroll, a kapitányunk. A minden lövedék garantáltan talál most. Amilyen jól indult, ez olyan ócskán néz ki most, nem reménytelen a helyzet, de konszolidálni kell az irányot és az agykontroll, az borzasztóan kellemetlen a számunkra. Oké, ez a Power Surge, ez... Meg kell várnunk a Power Surge-ot, mielőtt én aktiválom a pajzsot. Most. Így is betalálhatnak egyébként, ugye most már nem 100%-ra nem találnak.
el kell oltanunk a tüzeket, meg kell javítanunk a pajzsot, meg kell javítani a parancsnoki fülkét, de inkább ide jöhet a legfontosabb valamivel. Mindenki ide jöjjön. Jobb, abba hagyhatná ezzel a kontrollal a létet, ha mert. És reméljük, hogy most már a fegyverénk elég jó munkát végeznek, azt így átjussanak. Szoszó. Áll a bál, meg a tűz mindenütt. Mindegy is a ráncsodra képek közül, ez a nagy baj. Amíg nincs parancsnok hívünk, és rajta parancsnok 0%-a az, hogy annak a valószínűsége, hogy valami nem talál minket. Hiába van nagyon jó motorunk, vagy bármi. Lángokban a fél űrhajó. Javítgatjuk a pajzsot, de momentán sokra megyünk vele. Parancsnoki hív valósan helyre áll, nagyszerű, már is 25%-a, mindig nem sok, de legalább valami. De nincs ajtó a rendszerünk, nem fogjuk tudni, hogy kiengedni a levegőt. Ezért csodálosan határos módon megúsztuk. Nem hiszem, hogy regulációség van. Nem is kicsi. Most hagynunk kell a rakétáknak, hogy eltaláljanak, még most, hogyha szar helyzetben vagyunk, mert hogyha nem a rakéták találnak el, akkor elfogad a lovat távol szerint, ha megérdemel magunknak, viszont már nincsenek rakétáig. Úgyhogy lehet, hogy valamelyre fogjuk tudni stabilizálni itt a helyzetet. Hogy kontroll, csodás, megint minden találtok. De az legalább nem tud áttörni, az önmagában érdektelen. Négy pajzsunkon lesz hármat lő. Hogy egyik pajzs energiát le is tudom venni, ha akarom, de momentán nincs rá okom. Sőt, de inkább javít most lesz. Ezeket a fegyvereket át is kéne rakni valami másodéz a kontrollzőjét. A power search-re figyeljünk, igen. Amint az esedékes. Na, ha ő most meghal, akkor baj van. Ha bárki meghal, baj van, mert lángokban áll az űrhajó. Visszatért a szuper energia pajzsuk. Ez a lángokban áll az űrhajó dolog elég gáz. A nincs oxigénünk dolog is elég gáz. A nincs oxigénünk dolog problémát majd a Lanius megoldja, remélem. Akkos emberünk, nagyon nem akarom, hogy meghalljon. Megint nincs ajtó a rendszerünk. Ajaj. Laniuson új kb. Minden momentán az a helyzet. És nem nincs olyan része az irányok, ami ne lenne lángokban, ami elég kellemetlen. Mert olyan helyet kéne találni, ahol nem halunk meg, de bárhová megyek az irányok, talán ide tudnánk jönni. Meg fogunk döbbenni. Ne állj meg tizet oltani, mert nincs elkapacitásod. Jó, értem, te itt vagy, akkor most maradj itt egy kicsit. Itt van egy hely, ahol nincs épp tűz. Nota bene, de a tűz az zavarja Laniszt. Az oxigén hiány, nem a tűz, igen. Fegyver a rendszerünk is lángokban áll, csodálatos, mint egy Kentucky Fried űrhajó. Mivel nincs ajtónk, nem tudom kiengedni az oxigént, hogy elmúljon a tűz. És mivel nincs oxigénünk, itt fogunk megdőlni. Hát, milyen közel voltunk pedig. De most már sem múlt időben kell beszélnem, mint én minden lángokban egyszerűen meghalnak az emberek, hogy mit tudom, amit rá tudnám. Értem, a klón szobában nem vagyok pedig erre, nem tudom, hogy csinálok. Lángom az egész űrhajó, mindenki meghalt, szétégnek a fegyvereim. Hát majdnem megcsináltuk. És van egy olyan sem, az én hibám volt a dolog. Utolsó emberem agy kontroll alatt. Fene! Ah! De jó próbálkozás volt.
Nem, jó szórakoztatok rajta legközelebb. Hát ugye a Stealth State-ig értem, csak ez itt közbe jött. Úgyhogy akkor majd az következik, innen folytatjuk legközelebb.